kört sikerül a táblára feltenniük, az mindenképpen. És ismét jön Mirás bemutatója, az előző után nem sikerült elkezdeni a mérkőzést, úgyhogy most ismét végig megyünk a fontos pozíciókon. Most az van, itt a közönség megkérik, hogy hatalmas zajt keltsenek, és tényleg fölrobban az aréna. Itt vagyunk, tehát Gutsent versus Snip. Még egyszer a felkonferálás értelemszerűen DreamHack Zoli Open nyár, és annak is értelemszerűen most már az utolsó mérkőzés az első nap, és hatalmas B3-as offenzíva a Niptől már indulnak a pizsamás ninják, viszont Lecro állítja meg őket valahol közben. Paulsnek középen történt az első haláleset, Exist hullott el, úgyhogy emberölőnyben a Gutsent vár is a pisztoly körben. És nagyon úgy néz ki, mint a bomba még nem nagyon tántorodt attól a B támadástól. Egyetlen egy füstje van Forestnek, valószínűleg az lesz majd egyébként a bevonulás fedező gránát, és azzal lehet majd egyébként beindulni. Egyébként is a terelőfüst így van ára, úgyhogy most majd B-re szépen el lehet indulni. Ez a füst egyébként lehet, hogy valamilyen CT rotációt kezdeményezni fog, nézik, valaki elindul egyébként ára. Nem, marad a három B-védő, zavart keltén az előben nem sikerült, ahogy látom, Forrest próbálgat lövögetni, de inkább B-re vonta még el jobban a figyelmet. Lecro még mindig ott van, egy freget már szeret, kettőt már nem fog pifni, ott van az entry, Gertrál is tudott egyetem bízni megbomb, tehát a dupla nyitó három a három elleni afterplan szituáció, de a Gutsent valahogyan visszalövi a saját magát a körbe, és megvan az ember elő, hogy most már két fős Forrest egyedül, aki próbál megérkezni, de van Diffuse Kit Twistnél, már a hatásanyítás a drót elvágáson rajta van, és el lesz vágva a drót, megvan a hatásanyítás a Gutsent számára, ott van az 1-0, a defenzív oldalon az előnyösebb körbe a pisztolyköt megnyerik. Forrest talán fölöslegesen maradt ennyire hátul, ő sem érti talán, hogy kerülhetett szinte terror kezdőre akkor, amikor a bomba már lekerült, és igazából szükség nem volt arra, hogy ennyire hátra vontan védekezzen. A bomba ugyanakkor lekerült, így látható, hogy most már csak pisztolyokat vásárolnak a NiP játékosok, és majd a harmadik körben AK-val együtt elindulnak, hogy a második kötelező kört már ne adják oda a Gutsennek, Twist pedig a tőle megszokott közelítős fegyverrel, ezúttal azonban csak egy SSG-vel, és moziba meglepő módon Lecro az előző körben nagyon jól védte B-házat, és most is így tesz. Forrest az első körben nem hullott el, most azonban Lecro tesz róla, hogy meglegyen Forrest a NiP MVP első halála is, és villámgyorsan keresztbe lövik az esélyesebbnek tartott ninjákat. Meggyőző CT oldallal kezd eddig a Gutsent. Az biztos, 2-0 tehát megvan, és egyébként az interjúban Pauf elmondta, miután megverte a Gutsent az ellenfelét, ugyebár a Hellraisers, hogy gyakorlatilag ők arra számítanak, hogy nagyon-nagyon sima mérkőzés tudnak egyébként majd nyerni a NiP ellen. Hát egyelőre egyébként erre minden esély meg is van, ha ebből indulunk ki, ugyanis megvan a magabiztos kezdés, mondom, első körös bombalakás miatt tudják venni az AK-t a nipesek, de fegyveres körük is romokba látszik, ahogyan meghal Freiberg, mint első áldozat. Viszont a többiek már jönnek B-házban, úgy néz ki, hogy a támadás be fog pillanatokon belül indulni. Megy is a füst rájuk, lekicsit le akarja lassítani a támadást, de ez nem sebzéskodó gránát, ez csak egy füst, kis zavaró tényező, Schneider van jó pozíció, megvannak az első, Schneiderek a második, harmadik, majd ott lett volna a negyedik is. Gyors hármas után végül lekapcsolják Schneidert, aki próbálják segítséget, tud csak egy-két hármat ölni, és a Thief pedig végül meg is hal, és ez így 3-0. Hú, ez egy nagyon-nagyon magabiztos. Nagyon jó teljesítménnyel rukkol elő valóban a Gutsent, és ebből kell önbizalmat meríteniük a NiP-nek. Viszont egy kicsit bíznia kéne saját magában, eddig teljesen passzív körökkel állnak föl terror oldalon. Kiszámítható mozdulatokat, kiszámítható rotationokat csinálnak, amiből a Gutsent olvassa a játékukat, és nem sikerül a NiP-nek semmiféle erőt, vagy bármilyen mozgást kisajtolnia. Középen érkeznek a gránátok is, Pronax most már visszavontabban védekezik, de megint csak egy pisztolyos kört kell letartani a Gutsennek. Tartják a távolságot, Snyder, Pronax és Twist is egy-egy freggel oda teszi a magáét, Freiberg és Getright pedig a P250-ekkel esélytelen, hogy freget szerezzenek. Nagyon jó célzás és egy nagyon rossz timing kellene a Gutsentől ahhoz, hogy itt egyáltalán emberek hújjanak el CT oldalon. Twist ugyan 16 HP-val, de esze ágába sincs kinézni. Pronax itt előre tolja B-rövidet, amit már többször láttunk tőle, és megvan a gyors dupla a kör végén. Embert sem veszítenek az anti-echo körben, hát így kell lehozni pisztolyok ellen egy mirázs védelmet. Getright nem is talál szavakat arra, amit az első négy körben történt, de jöhet az ötödik, újabb fegyveres kör,
AK-t vesznek a NiP játékosok. AVP nincs sem Pithnél, sem pedig Forestnél. Nem úgy Twist kezében, aki már az előző körben is egy gyönyörű rántással középen konnektorban tudott fregelni vele. Lekró gránátokkal visszatartja egyenlőre a terrorokat, és láttuk már nagyon magabiztos tőle ez a B-ház védelem, kihullik mellőle, azonban Snyder és Getright a smoke-ok, valamint a flash rejtekében próbál előre nyomulni konnektorban. Lekró azonban ellövi B-házban Forestet, ismét megnyeri tehát a B-házas csatát, a Gutsent. Lekró eddig nagyon keveset hibázik. Az ő jó teljesítményére szüksége lesz a Gutsendek, de ahogy már beszéltük, Forestnek is fel kéne nőnie a feladathoz. Egyenlőre a pisztolykörben lemaradt, most pedig ő szolgáltatta az ember egyenlítést a Gutsend számára. Szerencsére azóta visszatudták már lőni Snydert is, amivel ember előnyben az NIP 50 másodpercig van a körből, és Getright letartja ezt a belső szobát, a legrosszabbkor néz azonban ki, hiszen mehetett volna Twistre, aki AVP-vel behátrált ugye B-lerakóra, és Lekró is ott van valahol az ő közelébe. Tehát hogyha most el akarnak indulni valamerre, akkor A-fele kéne orientálódniuk, így van, Pauf ki is húzódik egészen hátra itt moziba, Getright fogja majd oldalba lőni vélhetően, amikor Pauf, de nem, inkább CT rámpa felé megy. A bomba lassan lekerül alapra, most Lekrót fogják keresztbe, és így van, Pitt el is lövi hosszú lőtávról, egy gyönyörű fejes az AK-47-essel, és Twist, valamint Pauf a mentés mellett szavaz. Teljesen érthető módon 4v2-ben ketyegőbombával ezt az állerakót visszafoglalni ilyen kevés gránáttal szinte lehetetlen. Még ha lenne egy füstjük, még ha valamivel tudnák zónázni a terroristákat, ez azonban már csak álom marad. A Gutsend játékosok kimentik nagy kevót és a fegyvereket. A NiP pedig köszöni szépen, feliratkoznak a táblára. Négyen is túlélik a kört. Egy játékosnak kell csupán újra vásárolni, és hogyha valaki olyan anyagi helyzetben van, akkor akár AVP-t is tud dobni, meg variálhatják ezáltal a fegyvereket a NiP-en belül a csapattagok. Fett kicsit egyébként aggódik azért mindenképpen az első körjön, nagyon kellett már végre az eredményjelzni, hogy a fenn legyen az a bizonyos... Az a bizonyos NiP, most már egy pontjuk, hogy ott van, terrorista oldalon, minimum kellene még 5-6 kör, tehát ez egy 7-8-a, jó lenne egyébként zárni a NiP-nek az első félidőt, vagy persze lehet még ebből 11-4 is a NiP-nek, hogyha mindenköt megnyenek itt a maradék hátra lévő félidőből. Nagyon-nagyon középen egyébként a totálozás, egymás lövegetik ott füstökön keresztül, majd amikor elmegy a füst mellett, már Getright tiszta célponttá válik, csapattársa vagy egyetemben, Tét is végül elhullik. És Existált, aki érkezhetne majd egyébként most onnan középről, Twistnek megint pozíciót látott. Én ettől féltem, hogy nem lesz, aki felvegyett vissza a harcot a NiP oldalán. Nagyon kár volt ezt a mirást szerintem behagyni a NiP oldalára, de én nagyon korán ítélkezek persze, de jelenleg Forest lenne, aki esetleg az AVP-vel felvetni a versenyt Twist ellen, de láttuk a statisztikáit jelenleg, nem hogy AVP-vel, de AK-val is épp, hogy csak tudja tartani a szintjét, nem hogy ugye még annál jobb is lenne. Szóval lehet, hogy jobban jártak volna egy másik pályával. Na, látjuk a statisztikát ugye Forestnek, hát jelenleg nem ölt még a mérkőzés során, Hunlaper 4. Talán majd most ránk cáfol, és ezen a pályán is tudjék majd fegelni. Pauk jó pozícióban várja Freiberget meg is, Oli. Forest egyedül egy vihetben, tessék egy ész, na! Forest-től most már időszerű igen lenne bekapcsolni, mint a fregelést, gyakorlatilag a freg gomb, tudod. Az F binder rendelkezik, az F betűt, ha megnyomja, lehet elkezdéként fregelni a billentyűzet. Tem. Aztán meglátjuk, mi lesz pontosan belőle. A bomba nála legalább egy kicsit talán enyhítő körül. De nagyon agresszívan kitolják rá. Nézd meg, már meg is érkezik Lekró. Valamint vele együtt Snyder ezzel a közeli pozícióval, és ott Snyder el tudja lőni. De Lekró befejezi a kört, egy játékost veszít csupán a Gutsend. És az esélyesebbik oldalon eddig meggyőző teljesítménnyel tombolnak is az Istenek küldöttjei. Megvan az első legalább Forestnél, tehát meredményt legalább elért ebben az elmúlt körben. És ha látjuk, egyébként Freiberg is mindjárt James Bond-dá válik, itt az új ügynököt felavatjuk lehet egyébként. 0 per 0 per 5 jelenleg a statisztikája.
Schneider itt nagyon erősen tartják, hogy a közepet, a virás az a legfontosabb a középkontról. Ha ezt elveszte a CT csapat, onnantól kezdve baj lenni igazából a CT oldalon, jelenleg pedig, mint ahogy látjuk, erről szó sincsen. Tehát nagyon szépen tartják a középkontrollt. Most a füstöket kicsit ugye kivágták ezekkel a gázfüstgránátokkal, igazából a gázhang, ugye hallottuk, hogy milyen hang, ugye pontosan az új füstgránátok milyen hangja van, de így amikor szétterjed, akkor mint elgázosítanák minket, nem is azért alá támasztja azt, hogy tényleg az bizony csak egy akadály, csak egy gáz, csak egy füst, azon át lehet menni simán, nem sebez és nem gátol. Csak egy kis látászavar úgymond persze, semmi más. Stratégiára visszatérve, hogyha a mid-controlt fel is adja egyébként a Gutsend, akkor is látható, hogy inkább egy lerakóra stackelnek ahelyett, hogy külön válnának. Snyder most megy csak át B-re, eddig négyen ültek án, tehát amint kifüstölik és kigránátozzák őket középről, próbálnak együtt maradni a CT-k és az egységben az erőt képviselve. Twist pedig egy gyönyörű rántással most már a nyitót is megszerzi, és már is nézd meg, zárnak át a társak. Snyder, valamint Lecro is érkezik, de nincs is szükség rájuk. Twist Fregje után Pronex 3-asa, Freiberg nem lesz 007-es, megszerzi az első Fregét, de neki is egy észre lenne szüksége ahhoz, hogy elkerüljék a 6-1-et. Ez azonban nem fog összejönni, hiszen ellövi magát Freiberg Twisten középen, le kell ugrania, agresszívan mennie kell, és ismét egy rántás, Twist parádés AVP-s teljesítménnyel az eddig látottak alapján mind a két mérkőzésen gyönyörű rántot, vagy akár nózum fregeket szerezve önmagát is felülmúlja a svéd AVP-s. Gyönyörű teljesítménnyel hozza a tőle elvárt AVP killeket, a többiek pedig rifle-le mellé teszik a szükséges fregeket, és így tökéletes összhangban, remek csapat benyomását keltve a Gutsend eddig uralja a mérkőzést. Van, és hogyha azt a mérkőzés nyeri a Gutsend, tegyük föl, akkor majd a belődöntőknél elküldik az Astralit, és a döntőbe találkoznak majd csak ellenük. Szóval mindenképpen, ami talán kicsit ugye fontosabb az jelenleg az, hogy Echo Cabben van, amit visszafelé lekapcsolják nagy nehezen, talán először halt meg a mérkőzés rá, jó nem, mert ugye egy kört már bukott a Gutsend, de akkor is nagyon-nagyon régen halt már meg utoljára a Twist, végre most sikerült nekik lekapcsolniuk. Exist ez szeret magának egy lépét, valószínűleg odaadja majd valaki más, ugye ott B-házban, vagy megtartja magának. Megint egy B-házas agresszív támadást tesz mondjuk ebből a NIP-től. Egységben az előalapon öten jönnek majd, már csak négyen, mert fintet kigránátozzák. Ha Existnek kell jönni az az AVP-a, jó lenne már nagyítóssal megérkezni. Lehetne simán fregelni onnan. Foreszték közben catwalkra fognak majd betársulni a támadás, az nagyon úgy néz ki. Bár még itt ötletem állt a bomba is lemegy egyébként patkányban és esetleg ugye átkötőben bemennek ára. Szerintem ezek a glockokkal legjobban úgy járnának, hogy röviden mennének fel. Schneider látott egy átfutót, a másikat már nem engedi át, megöli Forestet. Ember hátrányba tett már is a nép. Az egy AVP az kevés lesz. Getrát még egy játékos meglátott moziban is, hogy tudja, hogy onnan is jön már valaki, tudja azt is, hogy mögötte is jön valaki. Szóval Getrátnak a pozíció fontos lenne, de nem tudja megállítani Schneidert, aki már triplázott összetetben ebben a körben. Már megint az egyéni skill, az egyéni teljesítmény. Előbb Twistölt 4-et, talán most Schneider 3-at, folyamatosan egy valaki dominál a Gutsend oldalán, és hát nagyítós puskával bármennyi is közelik Exist, nem tud mindenhova benézni. Annyi zegzugba kellene mindenki sarokba benézni, hogy egyszer nem tudja, hol lehetnek. És a másik pozíció volt még a másik oldalon, nem balra, hanem jobbra a Gutsend játékosa. Ez 7-1, ha jól sejtem, 6-1-ről 7-1-re módosultunk. Ha jól emlékszem, 6 volt a Gutsendnél. Úgyhogy 6 körösen a különbség. Nem tudom, hogy mire várunk a statikai időszínűleg időkikérésre se el. Tehát hát a nemzeti 8-1-re várnak szerintem, és majd utána kérnek időt. Így van, 7-1-jel jól emlékeztem akkor. Jönnek az AK-47-esek, talán most megtörik a jég, és nincs ugye AVP-nek a NIP-nél, bár lehet nem is kell, mert tényleg lehet, hogy inkább le kéne kapcsolni viszont az AK-kal. Nagyon nézve, négyen vannak ám, micsoda agresszív játék már a Gutsend, és be is jön nekik, nézzek, milyen rizikós húzás, és hogy jön be nekik? Hát doplázik Pauf az M4-essel. Hát ez kész, lemossák a pályáról a leg a pizsamás ninjákat. Hát az a nipeseket, nincs az én pizsamás, valaki véletlen nem tudná, de Freiberg nagy nehezen a válasz, talán időszerű. Hú, egy fős ember átlemben a nép. Tudtuk a nap mérkőzésének, akár ez is veszekedhet itt egyébként. Jelenleg abszolút egyébként, amennyire ugye simán tűnik, azért van benne mindenképpen egy erős fokozat. Mindenképpen erős fokozaton zajlik a meccs. Pips nem fog felnézni, kint állványzatot, ott van benne valaki. Nem más, mint Pauf. Paufnak nem is kell úgy néz ki akcióba lendülnie, mert Pips végül Lecro célkeresztje által hullik el.
itt van az 8-1 egyébként, amiről beszéltünk, elképzelhető, hogy most sem voltak időkikérés, és lesz a meccs pauz, vagy nem. Mint a Nip, vagy a Getrepe levette volna a fülesét egy pillanatra, de úgy néz ki, hogy nem. Nem, ketyeg az óra, úgyhogy még most se kérik ki a Nip az időkikérést, inkább ekóznak egyet, majd lehet, hogy ezután a körután lesz belőle valami 9-1-nél esetleg. A lényeg az, hogy terroristóban, Nicétól át ismerve, ezért egy, lehet már 4-5 kör is elég lenne, tehát még egy 3-at kéne megnyerni, a időkikérés utánként benne is van ez a pár kör a Nipnek, szóval jó lenne mindenki hamarabb azt a bizonyos tünetet kikérniük. Mert egy élet visz halonnal lövő őket. Megint twist akcióba lendülhetne, de Get, hát egy fejlővéssel leült, hogy ezúttal a kispadra őt. Megint dzsungelbe jön az erősítés, már itt vannak a népesek arcában gyakorlatilag a Pronexik és csapata, de Get hát már kettő tölt a Deagle-el közben a fejlővések mesterévé válhat. 3-3 ellen, de bomba visszaszorult lámpára, és most jön a forgatás. Rettő jött a call, gyerünk át B-re, vagy legalábbis eláról, úgyhogy úgy néz ki, így van a bomba után, jön azonnal Exist, illetve Freiberg, és kísérik ugye Forestet. Akinek ugye jelenleg van egy Deagle-je, nem tudom Freiberg statisztikája hogy áll egyébként már, remélhetőleg már azért regált azóta is, nem kell úgy avatnunk, nézzük a statisztikákat. Igen, már kettőt is oda egyébként Freiberg, ugye, úgyhogy ennek köszönhetően acélos van a teljesítménye. Forestjel egyébként egy ponton, egy fregen, Exist is csak kettőn. Az a baj, hogy igen, tehát nem nagyon fregeltek annyira nagyon sokat ezek a körökben. Ugye, akkor a 8 körben, amit megnyerti a Gát, szerintem 3 Echo kör is volt. Schneider közben az M4-es sem följött papkányba és lekapcsol egyet, majd pöttyögtetése, ott van a második is, ezt nem hiszed el. Schneider már megint bivillózik, és Freiberg-et sem fogja kapcsolni, hogyha így fog menni Freiberg előre, mert bárhonnan jöttnek, jobbról vagy balról, hallja, hogy jobbról jön valaki, számít rá, hogy balról is, és jó érzi, mind a kettő hely stimmel, onnan jönnek a CT-k. Mindezőtt Igor-el zónázva kell megint jönni, hopp, egy játékosat észre lett, itt van a másik, és bizony, az ember fölénnyel, és tudod mit kezdeni, a létszám előny, ott volt a Gatsennél megint. És most jön szerintem a időkikérés, legalábbis Fred fölén erre várnék, hogy most kell egy időkikérésnek lenni. Jön a visszajátszás Schneider, igen, ezen múlott a kör most itt. Schneider lekapcsolta a B-házba a jövőket, a bombát és a földre ejtette ezzel, de nem, még most se jön az a bizonyos pauz. Lehet, hogy a másik félre tartogatják egy nyert pisztolykör esetén esetleg, vagy valamikor akkor elképzelhető, az is persze. AVP továbbra sincs, pedig pénz lenne rá, átmi a gyújtón Forest, egyszer ezt már megjátszotta, akkor a CT-k jöttek ki jobban a belőle. Ezúttal... De nem tolja ki rámpát, tehát innentől kezdve felesleges volt átmennie a Molotovon, hiszen nem épít előnyt ebből a meglepetésből Forest, nem használja ki, hogy HP veszteség árán átnyomult az égő padlón, és látható, hogy Paufék ezt jól ki is várják, őknek nem sietnek sehova, Pauf egy duplával jelzi, hogy ki az úr lerakon 3-3 ellen, és amikor megérkezne Schneider hátulról, Pitt a legjobbkor fordul meg, de a bomba lekerül, Twist pár másodperccel lekési, hogy elője a bombát plantoló játékost. 2-2-ben maradnak, Lecro pozícióját ismerik, és a gránát miatt Twistről is van helyzeti előnyük. Tudják mind a két játékosok a pozíciót, de így tudnak érzekelni. Freiberg gyönyörű fejlevés Twistre. Lecro egyedül 1v2-ben, tehát klács helyzetben a fiatal tehetség. Ott van az első frag, Exist-ulik el, tudják, hogy Tetris-en van a másik, tudja pontosan a Freiberg pozícióját, de Freiberg ilyenkor, amikor a legfontosabb pillanatba kell fegelni. Ott van a fejlevés, a biztos fejlevés az AK-ból. Nagyon kellett már a második kör a NIP számára. Végre megduplázzák körnek a számát, kicsit azért hosszú időt telt el az első kör megszerzése után, és Twistol ez, ott látta a fejet, és hát Freiberg is látta a fejet pontosan. NIP közben a közönség, nagyon-nagyon akar a NIP comeback-et látni, a NIP Magic, hát Hemi, hát valamikor a G2, nem a G2, bocsánat, hanem a Liquid 14-2 vezetett a NIP ellen. És akkor még visszajött 16-14-re, vagy overtime-ba végül, de a lényeg az, hogy nyert a NIP, szóval azt, hogy most két körük van a végén, kinek lesz 16? Ez a lényeg, dupla entry a NIP-nél, erre vártuk a rakéták bedurrantására, Pronex, 1-2, majd még 3 is lehet, gyorsan most! Hát és a semmiből fordította meg a meccset. Nem, rosszul lopta a füstölt eléget. Hát a semmiből fordította meg ezt a kört Pronex, dupla nyitó volt a NIP-nél, de aztán egy 3-assal visszahozta csapatát az irányító a mérkőzésbe, úgyhogy Twist, illetve Pau számára adott a feladat, hogy ha Pronex egyedül ölt 3-at, akkor nekik kettőjüknek már redidizőjelben csak két NIP játékos maradt, viszont Get Right és Freiberg nem fogja könnyen adni magát. Egy perc még hátra van, Get Right nem csak rácsörget, végig plantolja, és ez lesz a veszte, hiába kerül le a bomba, Pauf likvidálja Get Right-ot, és Freiberg marad egyedül, Twist lefedezi a hosszú lőtávot, majd beugrik konyhába, és el is lövi lerakóról Freiberget. Pronex
visszahozta a körbe csapatát. Nagyon okosan megvárta, míg elrohannak mellette. Nem lőtt rá egyből az első játékosra, csak mikor már igen, hármat láttak. Egy, kettő, ott a harmadik és szépen visszalassítva, és egy, kettő, majd a harmadik is. Felállnak egy vonalba. Ez lett volna szép, ez is egy jó ötlen tüzet. Ott volt a füstzsák, kicsit mellé dobta, és emiatt, amikor széttehet már tűz, akkor tényleg eloltotta volna a füst, de kicsit későn, vagy kicsit hamar dobta a füst, vagy mondhatjuk azt, hogy későn és rossz helyre. Tehát vagy hamar dobta el rossz helyre, igen, vagy pedig ugye későn értelemszerűen. Na mindegy, indul is, tehát a 13. kör. Nyerté buktába került a nép, a pisztolyokkal játszik. Tehát ebben a körben is a nagy rivális a Gatsonnek értelemszerűen. Gethet, a Deagle-lel megint alkot. Ott van Pauf-nak a dögcizája azonnal a zsebében. És a Fryer-ben közben grillpartit csap itt egyébként. Kicsit beszorult. Igen, grillpartit csap, elkezdte itt a sekerült a bomba. Villámgyorsan ugye befoglalták, Pauf egyedül védte Alerakót, és a négyen B-ről érkezők már arra érkeznek Alerakóra, hogy lekerült a bomba. Schneider nagyon ügyesen kilőtte Freiberget 4v4, viszont az idő sürgeti a Gatsentet. Lekrónak is megvan egy frag, Getright feje tetejéről érkeznek, ott a második Snyder és a harmadik Lekrótól. Lekró tripla, Snyder dupla, egyedül Pau fullott el, az egyedüli A-védő, hát így kell egy A-site ritéket megjátszani. Egy ember ott marad, még ha el is hullik az érkező B-ről jövő csapattársak, könnyen visszafoglalják. És ezáltal 11-2, két kör van hátra a félidőből, a NIP pedig közel nullára vásárolja magát, úgyhogy ha ezt is bukják, akkor az utolsó körben egy mindent eldöntő forszal tehetik föl a harmadik pontot eddigi körszámuk mellé. De ne szaladjunk ennyire előre, még itt a 14. körben is van keresnivalója a ninjáknak. Twista tőle megszokott mozis pozícióból, benéz patkányba is, a füstfedezékéből nem jöttek elő, de Freiberg smoke-on keresztül egy golyóval koppantja el Twistet. Természetesen óriási üdvrivalgás a közönség soraiból. Snyder visszaadja a kölcsönt Freibergnek, és ismét a smoke rejtekében, de ki tud bújni. Pronex pedig eddig B-rövid helyett, most egy másik pozícióban átkötőből próbálta megtartani a terror támadást. 3v3, Snyder 0 HP-s, marad is egy játékos B-n, Pauf A-n, illetve Lekró középen mozit nézi. Snyder 6 HP-val van B-házba, és próbálja is kitolni. Ha már el kell hullania, ha már elveszti ezt a csatát bármelyik NIP játékos ellen, legalább információhoz jusson. Exist persze feltételez valami hasonlót a Gatsent játékosaitól, és patkányból letart, azonban Snyder nem teszi meg azt a szívességet, hogy benézzen rá, így megnyílik az út Snyder előtt, és jöhet a terrorok hátába, akik ha esetleg le is sikerül rakniuk a bombát, biztos vagyok benne, hogy visszahúzódnak majd terror rámpára. Forrest, lehet, hogy a legjobbkor kapcsolja be ő is a freggyártó gépezetet. Majd a freggyártó gépezetet, igen, de közben egyébként igen, Snyder nem rámpára fogja, nem palotából. Ez is jó lehet, mint a bomba itt simán le fog kerülni, és nem tudják megmintetni egyelőre a bomba, de a rakót se, Forrest! Most az AVP, ahogy kezébe került a társaság, és úgy néz ki, hogy ezzel már megy a játék az AK-val, kicsit pontatlan volt, de most bekapcsolta végre ő is a monitort, és hogy te is már a gépezetet, és most már úgy néz ki, hogy kezd egyben lenni, csak nem egy késői ez a teljesítmény. Megvan most már a NIP-nek az a bizonyos hármas szám, az első félidőnek a végén kezdtek el visszajönni, és az utolsó köre fog jönni most már az első félidőnek. 11-3, tehát 12-3 is lehet bele, volt már 12-3-as fél idő a Gatsonnek a Hellraiser-szeren, ugye Cobblestone-on, vagy 11-4, amit talán egyébként ma nem is volt. Talán 9-6-ok voltak szerintem, illetve ez a 12-3 nagyon más nem volt. Úgyhogy tényleg ez egy kicsit talán előny a Gatsonnek, de mi rázsa vagyunk CT oldalon. Ugye ez belekalkulálható volt, de Twist már megint közben akcióba lendült. Elviszi abszolút a show Twistet. Nem tudom, a Schneider is jó, igen, de a Twistet nem emeltük ki, pedig az AVP-s játéka. Inkább ezt szerintem lehetett, hogy Mirage, igen, Twist fő AVP, és inkább Forrest, AK és AVP között, ugye, mert ugye alultávozásával Forrestre hárult az AVP-s feladat. És hát jelenleg ugye mind a kettővel játszani, inkább Rifler, fogalmaztunk így, de persze ott mondja az AVP-s tehetség, illetve a skillje is, de kettős ember hátrányban megint a nép, innen kéne fordítaniuk, nem lehetetlen, mert Pronexnek nézd meg, 8 HP-ja van, egy kószagolyó eltalálja, a földre zuhan azonnal Pronex, de tele van még gránátokkal, gyújtó, két vakító, vakítók már mennek is, a lépcsőre most fog fölmenni, információt szeret, ezzel Pauf közben lesz egy Get Right-ot, viszont Pronex így, ahogy mondtam, egy kószagolyó elég volt ahhoz, hogy hátba lőjék őt,
akkor ezt nem tudjuk, hogy hol van pontosan, ugye Pauf onnan fregált, igen, a doboz mögül, de már nincsen ott a régi visszamonult CT-kezés, a bomba 40 másodperc a körvégé, ott van terrorista kezdőn. Vissza kéne érte futni. Jön is egyébként azonnal a két mites játékos, ki lesz vajon a bomba, versenyfutás az idővel és a bombáért, de jól van, végül megszedik a bombát, Forestnél lesz. Igen, az AVP is egyébként talán jobb a bombát adni, mivel az AVP zónázva van egy, azért tényleg nála nagyobb biztonságban mondjuk. Csak hát figyelni kell itt ugye az információ szerző játékos, a Pauf mindent, ha nem Pauf, bocsánat, Twist szerintem, nem Lecro lesz, a Lecro mindent halt ugye röviden. Így van, mindent halt és már lövi is a kiérkezőket Schneiderrel. Fájbeg, olyan még egyet, de azt nincs a vége. 12-3-ma fogunk fordulni. A Gutsen nagyon-nagyon magabiztos félidő eredményt tesz oda szépen fel az eredményjelzőre. Kérdés az, hogy a másodikban nyerszen nyert pisztokér a népnek, ha lesz. Tegyük fel a 12-6, kikérnek egy időkikérést és átbeszélnek mindent, ugyanilyen félidőt zárhatnak, de hosszú út van még odáig, az egyszer biztos. Ez nagyon-nagyon masszív és nagyon-nagyon sima eredmény egyére a néptől, bármit is mondunk. Beszéltük, hogy talán ezzel, hogy Mirást bent hagyta, az NIP nem döntött olyan jól, hiszen ezt kellett volna talán elsőként kivenniük, ha aszerint gondolkoznak, hogy keresztbe tennének a Gutsennek, és ez a nagy csapatoknál azért egy fő fegyver, mert az NIP mappulja, tehát az általuk játszott és jó taktikákat kidolgozott pályák, tehát amikre jó taktikákat dolgoztak ki, azok sokkal nagyobb számúak, mint a kis csapatoknál. Oké, hogy a NIP is jónak tartja magát Mirázson, de a Gutsent is jó rajta, és egy ilyen best of one veto fázisnál sokkal egyszerűbb a kis csapat erősségeit kiszedni, és egy mindkét csapat számára közepes pályán, majd a skill, illetve az összeszokottság már úgyis a NIP javára döntött volna, ezért lett volna jó, ha esetleg Overpass és Train marad bent utolsó két pályának. Beszéltünk róla, hogy veszélyes lehet Mirást bent tartani, és eddig ez a CT oldal maximálisan igazolja a félelmeinket, de ne vegyük el a Gutsentől ezt a remek eredményt, hiszen 12-3, tökéletes védelem, három kört, hát szó szerint összeszenvedett a NIP, hiszen sokáig például Freibergnek és Forestnek fregjesen volt, így a 6.-7. kör tájékáig, akkor kezdték csak el, és onnantól se termelték azért gőzerővel. Egy-két freget persze behúztak, de most, hogyha a Gutsent erre a pisztolykörre is ki tud valamit találni, akkor nagyon nagyot húzhatnak, és már fél lábbal az elődöntőben érezhetik magukat, hiszen 15-3-ra is elhúzhatnak 12 meccspont. Onnan felállni talán a közelmúltban csak a Fnaticnak sikerült a G2 ellen egy infernos mérkőzésen. Magának a NIP-nek. Igen, a Liquid ellen a NIP-nek, illetve hát mondjuk a Luminosity Gaming-et szintén a Liquid ellen mondhatjuk. Egy alapfelállással kezdett a Gutsent. Igen, be is indul az átámadás, hogy láthatjuk közben a bomba meg is érkezett. Alap visszafoglása játszik, úgy néz ki a Forrest, nem tudja a bombát, mi ember, talán pistonát? Nem oda rakják a bombát, így is megmondjuk az első track, de a bomba le fog kerülni. Diffuse van, Freibergnél, szóval talán a visszafoglása lesz gond. Jön majd, ha valaki hátulról középen rá is kell figyelni, Forrest pedig nem találja el hát nem az embereket. El. Három track már a terroristáknál is, csak kettő a NIP-nél, és itt van átkötőben valaki, Getrát nem biztos, hogy számít rá. Hallott egy játékos befutni moziba, a másik sarokban van, pont elment CT, de idővel van probléma Freibergnek. Vissza kell néznie a hátulról jövő játékosnak, nem Getrát elboldogult vele, de a bomba kimarak átkötőre. Van még egy füstös, van diffuse, és Freibergnél ezt le lehet szedni, hogyha Getrát bevédi csapattársát, be kell védenie a diffuse-ot. Meg már hatásnyeles ajtón a drótvágáson, már Freiberg meg lesz a hatástalanítás. Rossz helyre ment a bomba. Rossz helyre tették le a bombát. Hát ahhoz, hogy átkötőből fedezzék ketten, teljesen más pozícióba kellett volna plantolni. Így is volt. És a Glockkal utána rossz helyen lőtték a smoke-ot, ennek köszönhető volt, hogy Freiberg végig tudta szedni a bombát. Nagy hiba ez most a terroroktól, akik uralták ezt a kört, 2v1-ben maradtak, miután ellőtték Getrightot, de így is fel tudta szedni Freiberg végig a bombát. Hát ez most egy ajándékkör volt a NIP számára, ezt a kört a Gutsent rontotta el. Talán egy kicsit túlizgulták most itt a nagy lehetőség kapujában. A bomba kapujában. Sehova nem volt kirakva. Mondhatnád, hogy rámpára, de rámpára se volt kirakva, mert semmit nem lett mondani se. Azt mondtam is, hogy Forrestot nem tudta elvenni a füstbeugró bombás ember, hanem a füstbeugró bombás ember tudta, hova fog rakni a bombát, csak le akart gyorsan rakni. Nyomta a balegeri gombot és rakta lefelé a bombát. Nem foglalkozva jóval. Mondta, valahova középre rakta, jó lesz az átkötőre, hát láttuk mennyire volt, jó sem ennyire. Tehát doboz mögül ki lehetett, doboz mögül ki lehetett diffuse-olni. CT-re se tudott volna plantolni, mert a doboz meg ott is ki tudott volna szedni, tehát ez sehova nem volt kirakva, ez mindennek a közepén volt. Gyakorlatilag nem volt ez sehova kirakva sem ez a bomba.
12-4, tehát megvan a másik fél pisztolykere a NIP számára, a comeback, tehát elkezdődhet, de nézd meg a vásárt, Gatszani, azonnal bevásároltak ebben a körben, van már 2 AK és 3 pisztoly, Pif az M4-esre már pozícióban, de meglepő vásárlása a Gatszentől, viszont Pif még él, egész addig a pillanatig, Pauf kapcsolja le, jönnének kéne az átzállótak, mert itt vannak a terroristák, be fognak lassan vonulni. Ketret nagyon erős pozícióban, már közel a fal mellett, a bomba még nem került be egyelőre a bombalakóra, viszont lassan itt lesz, meg is érkezett Pauf személyében. Dupla már Paufnál, és legfőbb egyet Pauf, az átugrás nem tudna megakadályozni, Exis, Freiberg is elhullik 1v3-ban, Exis, egy megvan neki, 2 már nem lesz. Forskört nyer a Gatszen, nagyon meglepő húzással, bevásároltak 2 AK-t, 3 Tech-9-est, és ezzel végül nagyon-nagyon nyerő taktikát sikerült hozni ők. Gatszentre azon áthatott a közönség, olyan, mint hogy én a magyar Twitch-et látnám. Miért nem nyer a nép, miért rájuk tettem, és nézek, azon nem nyernek, és már is átvártolnak a másik csapathoz, nézd meg a hazai szurkolók, és új kedvenc lesz, úgy néz ki, új svéd kedvenc. Azért voltak itt... Gatszentes pólók, illetve pulóverek, hiába csak április óta létezik a csapat, már most is hihetetlen a felhajtás körülöttük, frag movie-k, illetve tényleg saját ajándék tárgyak már a Gatszen neve mellett. Komplett brand, egy márkai. Így van, hiába csak április óta léteznek, és az ilyen eredmények miatt még több rajongó gyűlik majd a Gatszen táborába, hiszen ezt a Force-t, ahogy lehozták, illetve már a pisztoly körben is nagyon nekik állt az ászló, a NIP-et teljesen szétzilálják, mint CT, mint pedig Terroroldalon egyelőre. Várja, azért már 22 HP-on visznek, és azért le vannak sebezve elég a terroristák most, de hiába az M-Fender fölé, mi ott van. Átúrjátok, és megvan Getrightnek, de hát HP-e nem maradt már Getrightnek, és megvan neki még egy, a bombás ember is megvan Getright! Újra tölti a CZ-t, 1v1-ben, nem tudja hol van, viszont az utolsó terrorista. A bombát viszont ugye ott van, így. Lehet legrosszabbkor néz ki, most ha tudja ellenfélnek a pozíciót, az a doboz az nem átlőheti, oda megy közelre a CZ-vel, nagyon nullos! Pauf versus Getright, 7 töltény van még a CZ-ben, egy gólyal illet az AK-ba, egy fejlővésnek kell lennie! Getright 2 HP-val túlélni! Nem volt fejlővés, 2 láblövés volt, és ennek köszönhetően Pauf nem tudta megnyerni az 1v1-et. Getright 4-től lassítsátok be, kérem! Getright feltartja a kezét, ő se tudja, hogy mi történt. Levegőben az első. Aztán a bombaplantert észrevette, de inkább a másik, aki néz, látja, hogy rakják a bombát, ott a harmadik, a végén pedig. Így van, 2 láblövés volt, szinte. És a visszajátszásból látszott, hogy 4 golyója volt, amikor kinézett doboz mögül. 2 kapott az első Gatszent játékos, másik 2 a bombát plantoló, táraznia is kellett. Ha csak az egyik golyó is mellé megy a 4-ből, már nem erről a körről beszélünk. És amikor az utolsó Gatszent játékost ellőtte, a CZ tára 0/0-át mutatott, tökéletesen kiszámolt, 2 HP-val túlélt kör Getright-tól, a közönség érthető módon tombol, hát mi sem hiszünk a szemünknek. A röntgen szemeket is úgy néz ki, felvette már egész, a füstön át is elkezdett átlátni, és nézd meg, a Gatszent úgy néz ki, lehet, hogy megtört, vagy csak a dekókörnek köszönhető, persze pisztolyok vannak, csak ugye hiába ment le ugye a bomba plusz 800 per fő jár, de nyerték, buktába kerültek, úgyhogy muszáj ilyen pisztolyos, van idejük, hát figyelj, 8 körre vezetnek, csak mennyiszer mondtuk ugye ezt, amikor itt mérkőzésre van szó, hogy vezet. Igen, az NIP ellen az adott csapat, csak hát a comeback, a NIP magic, a mágia, az tényleg ez egy komplett sztorit lehetne erről a különleges képességről írni, hogyha 6. ember gyakorlatilag ugye a közönség a NIP oldalán, hát akkor 7. ember pedig a mágia, vagy a sors gyakorlatilag, de komolyan, tehát abszolút. És most egyébként közben a bomba már catwalkon fönn van, tehát gyakorlatilag erről nincsen igaz információ a NIP-nél, nincsen középkontroll, és egyébként ez volt a probléma talán abban a Force körben is, amikor ugye bevent B-házban a terrorista csapat, hogy középen senki nem volt, nem volt meg az információ, hogy ez egy B-házas kör gyakorlatilag. Ha középen nem láttak volna senkit, akkor lehetett volna arra számítani, hogy igen, B-re fognak menni, túl későn volt, mert ott volt a gyakorlatilag, ugráltak lefelé a terroristák, mikor meglátták konyhába, hogy ott vannak, tehát teljesen nem volt meg az info erről. Pifnek most van, tessék, átmennek átkötőbe, most is nem is volt semmi információ, most Pif meglátta őket, de hát ez kicsit késői már, azért most itt CT-re megérkeztek, ilyen existék, de ez egy fegyveres kör lett volna, megint lett volna esélye a Gatszennek. Így viszont 13-6, és nem 16, nem 15, hanem csak 13, tehát egy esetleges bukott kör még nem küldi olyan kellemetlen, nagyon nagy nyomásos helyzetbe gyakorlatilag a NIP-et, mert ha belegondolunk, a nyernek még egy kört most itt egyébként a NIP-esek, úgyhogy nem buknak, tegyük fel el 4 embert, egyet vagy 2-t, aztán pedig a között elbukják, mert nézek, tekkéntesek ellen játszanak, tehát megint egy ilyen gyengébb vásárlás. Olyan gazdaságban, hogy ezt hiába buknak egy kört, talán megint tudnak azonnal fegyvereket venni, tehát szinte ugyanonnan játszanak, ahonnan elbukták azt a kört. És Forrest statisztikáját az előbb egy pillanatra láthattuk, 19 kör alatt kapaszkodj meg Spray, 6 lőtt frag. Itt a makettes, MVP-nek... figyeljétek az új hangot, bocsánat, folytatjuk majd, ott van az első, az új makettes hang egyszer, mint a vízi pisztolyal lőnek, vagy én nem tudom mivel, újra is tölti.
azt a kis vízipuskát, és közben Forrest a MP7-esre próbálja megsőzni. Megint a maketest halljuk, hogy akcióban van, csak lövi a maketes a fregeket, még egy ott van, mint a vízipumpa komolyan, még egy lehet belőle CZ-re. Várhat az, ami előbb is tudott fregelni, ott van neki még egy fejlövés. Schneiderre viszont nem tud egyszerűen meghalni, még a tech 9-essel végül csak elhullik. Bocsánat, hogy megszakítottak. Semmi, nagyon jól tetted, mert Forrest legalább most már 7-re növelte saját fregjei számát. Itt az utolsó Gutsent játékos, mikor elfejelte, úgyhogy már is nem annyira síralmas ez a statisztika, de egyébként továbbra is az. 13-7, éledezik a nip, lehet, hogy az a Get Right 4-es lesz a fordulópont. Az, ahogy a most már 17 freggel álló Get Right, a csapat nagy öregje, vezére lehozta azt a kört, épére, golyóra és másodpercre kiszámolt módon. Elképzelhető, hogy egy akkora lelki pluszt ad a nipnek, valamint a közönséget is beindította, és ez elég lehet a feltámadáshoz. Get Right tovább folytatja jó teljesítményét, ugye a CZ után az előbb a Mach 7-essel is nagyot alkotott, egy 3-as is összejött neki, Forrestnek be kéne szállnia, illene beszállnia a fregelésbe, 3v2, most már elképzelhető, hogy a Gutsent csak fegyverekre várt, és továbbra is magabiztosan hozza majd a köröket. A bomba a földön, és egyelőre Pit, valamint Exist látása is korlátozott a smoke-ok által. Előtték magukat, és nagyon-nagyon rossz helyen vannak. Mondjuk a bomba még nem ment le, most mondjuk csak lekerülni. Ott megy a gyújtogatni a bombát plantolóra, nem tudott kijönni, de kijött néznek valahogyan mégis, csak egy darabba kijutott onnan a lekről a bomba lakása után is. Tudják, hogy röviden is van valaki, ketti játékos, megvan a fix info, csak nincsen több sebzést okozó gránát, se heg, se gyújtó, semmi nincs, egyedül egy füst van, most el is dobnak, hogy röviden tudják őket oldalba lőni. De Lecro füstön át méretű Pitet, úgyhogy ez így bizony egy nagyobb probléma. De pont amiről beszéltünk, hogy még ez a vesztett kör nem jelenti a meccspontot elhozó kürtöt, vagy nem is tudom milyen hangeffekt, ami minden kör elején jelzi, hogy itt bizony már nem fér bele több hiba, nincs hibázási lehetőség, ott vannak a Gutsent pólók, a tömött széksorok, hát így a késői órára való tekintettel egy-két üres hely még talán látszik, de ezek a srácok kivívták a közönség szeretetét hazai pályán, és mindenki kíváncsi erre a svéd összecsapásra. Főleg így, hogy a Gutsent a kisebbik csapat fölényben, Exist-nél pedig ott van az autosniper, hát miért nem őt mutatja a kamera spray? Hát hol vannak az autosniper fregek? Az a probléma, hogy bármennyire is szeretnénk itt Magic-et látni, nagy problémával kerülhetnek, hogyha most itt Forrest átengedi középre terroristákat. Igen, szerencsé időben szócsapattás, a kommunikáció toppomban, ráadásul Forrest regelhetett is van egyet, de nem tudott lőni, nem tudott ellőni embert. Getrát nézem, mivel játszik, inkább azt is azért figyeljük, ott nem autósznájper, de egy CZ 75-ös autópisztoly, hát nem véletlen. Autó. Hát végül is igen. Ez legalább benne egy automatikus fegyver, persze, és ugye egy automata. Hát, ha nem is távcsás puska, de legalább egy pisztolyról van értem szó. Valamint egy sőítes egyébként közelre gyakorlatilag. Közelharci helyzetben 12 töltényt gyorsan telepumpálja ólom van gyakorlatilag ellenfének, hogy a gyomrát, szóval a probléma nincs. Pont az a baj, hogy fény van, ő a pont a legfontosabb helyen van. Itt fog jönni a támadás, a gyújtó jókor jött ki, de nincsen több gránátja a babynek, és itt vannak, hol az átzárás, senki nincs megint. Pitani és Get Righton kívül, nekik kell kettőnek összehozni a védelmet, jönnie kéne már át legalább az átkötős játékosok, de nem, nincs meg az információ, nincsen középkontrollja a nipnek, nem látják, hogy hol vannak a terroristák, négyen fognak be gurulni gyakorlatilag Bélerakóra, anélkül bármi akadály lenne. De jó, ott van mondjuk Get Right, Forrestnek most megvan középen, főleg most kéne átmenni nagyon-nagyon gyorsan, Get Rightnak is van egy, már indulnak a terroristák ellen a CT-k, Get Right duplázott a CZ-vel, miért nem láttuk ezt? Off-camera action volt, nem láttuk kamerán kívül, mi történt ott a CZ-vel, de megnyeri a nip ennek köszönöm a kört. Get Rightnak az a két fel, nagyon-nagyon fontos, hogy feltartotta a terroristákat, nem tudtak időben megérkezni. Így a terroristák a plantra, és volt idő átzárni a CD-nek, de Get Rightnak az a kettő frag egy CZ-vel, nem is tudom miért nem néztük mondjuk, hát már egy CZ van Get Rightnál, szerintem automatikus kamerakapcsolás jelent utána az 1v4-es akció után, nem de? Tehát... Ez a Get Right dupla el is döntötte ezt a 22. kört, és láthattuk, hogy két közelítős puskával Exist és Forrest révén az A-védők, vagyis, hogyha Get Right beengedte volna a terroristákat, azzal a két közelítéssel már nem kísérlik Forrest meg a visszafoglalást. Forrest pedig ott folytatja, ahol az előző körben abba hagyta. Pronexék pedig a kis pisztolyokkal jönnek, és Pronextől láttunk már egy higgadt megoldást, ezt látjuk most is, amint ellövi, jó pozícióba helyezi magát ott dzsungelbe, és Forrest
Tivár elképzelhető, hogy ezen a kis résen keresztül el tudja lőni majd Pronexet? Hihetetlen reflexre lenne szüksége hozzá. Moziba felbusztolják egymást, úgyhogy Pronexék már ketten vannak ezen a fontos pozícióban. Xis nem is tudom, hogy mit néz azzal az autósniperrel, egyelőre CT rámpán van. Getright most érkezik meg Pronexék hátába, de a Tech9 gyorsabban sül. 14-8-nál egy force kört hozhat le a Gutsend, hiszen ismét két közelítős puska a három életben maradt NiP játékosnál. Ezekkel lerakót visszafoglalni szinte lehetetlen. Nem szabad engedni, hogy lekerüljön a bomba. Nem szabad engedni, hogy bekerüljenek bármelyik bomplantra. Arra már nincs idő, hogy elmenjenek ára. 45 másodperc van hátra, tudják a CT-k, hogy ketten itt vannak egyébként már B-n. Egyetlen játékos vigyáz a kerülőkre, ugye nem más, mint a CT lévő autósniper és exist. De Forrestnek nagyon-nagyon fontos pozíció a csapattársát, védenie kell. Bele fog menni a célkeresztjébe, Ronax meg is öli őt. Majd kamionnak van, Lecroix a Deagle-lel! Duplázik! És Exist nem van az autósniperen, gyakorlatilag most minden remény benne van a NiP fanoknak és a NiP szókotnak. Az autósniper ilyenkor a legrosszabb közelharci helyzetben. Jaj, de megy a bomba, megvan az első, Exist, egyet öl, fegyvert kéne váltania. Autószerve nem lesz jó, 15-8. Tudta, hogy a bombát rakta valaki, vagy azt hiszem, hogy ő rakta a bombát, aki kinézett rá? Nem tudom, miben gondolkodott, de Twistől is azért egy nagy hiba volt, hogy az autósniper elé ilyen könnyen kinézett, hiszen nem a pont azt a... De hogy az első minden. Embert előtte. Azt mondom, amikor már 1v1-be voltak. Amikor már 1v1-be voltak Twisttel, akkor hiba volt kinéznie. Jól sült el, mert koppant a fejes, és ezzel 15. körét lehozta a Gutsend, de talán ugye bujkálni és várnia kellett volna, de pont ez a bátorság az, ami a Gutsendet 7 meccspontig repítette, hogyha kivárásra játszottak volna eddig is, hogyha megijedtek volna a NiP nagyobb nevétől, hangosabb szurkoló táborától, akkor nem így állna most ez a mérkőzés. Pont ez a bátorság és pont ezek a váratlan húzások eredménye az, hogy a 24. körben meccspont a Gutsendnél elődöntőbe juthat és egy plusz pihenőnapot biztosíthat magának Pronex és csapata, ha a hátralevő 7 körből akár egyet is behúznak. És nézd meg a vásárlást, autópisztolyok 5-7, P250 és egy UMP a kevók mellett. Ezt a helyzetet, ha nem hozza le a Gutsend, hát szerintem el is süllyednek szégyenükbe. Jó, az van még bőven körük, úgyhogy inkább a NiP-nek van most nyomás. Engedik ezt meg, akkor gyakorlatilag nem, hogy pihenőnapot kapnak, hanem holnap 2, akkor mondani 1 BO3-at kell csak játszanunk, igen. Az Alsóság Decider meccsét majd. Legalább lesz egy kettő. Igen, az SK ellen kell majd BO3-azniuk, ugye? Az SK vannak egy csoportban a NiP-esek támadja. Nem, Hellraiser's meccs összesével, bocsánat, Hellraiser's meccs összesével kell majd játszaniuk, ugye? Hellraiser's versus Epsilon talán, ugye annak a meccsnek a győztese, igen, fog majd játszani a NiP ellen. No de, miért felett a CZ-vel, megint a CZ-vel, figyelj, előbb duplázott most. Hopp, előtte magát, tudják a pozíciát, innentől kész, nem tud majd megállni Getright. Eghalt, megszerzés nélkül egy a NiP dupla entry, a Gutsendnél itt lett a vége annak a bizonyos mágikus visszajövetelnek. 3v5, tehát a bomba le fog menni, Diffuse itt nincs, Forrestnek a pozícióját már sejtik, valaki néz a házba is, nagyvetlen valaki hátulról jöjjön, és nagyon-nagyon úgy néz ki, hogy a Gutsend Mirázson hatalmas előnyt kapott. Nem szabad volna ezen a pályán végződni a vétónak utána. A NiP egyszerűen kiütik a NiP-et. Egy nagyon-nagyon erős mérkőzés végül a Gutsendtől megint. 12-3-mal fordulunk, onnan pedig nagyon-nagyon laza befejezés gyakorlatilag. Egy-két kör volt ott a NiP, a pisztolykört megnyerték, aztán force kört buknak, majd megint nyernek egy oda-vissza force kapok játékot, és valahogyan próbálnak visszajönni a meccsbe, de nem sikerült. A Gutsend megállítatlan volt, fogalmazunk, hogy a Hellraiser-nek sikerült, és végül a NiP-nek se. Egy fokkal jobb volt a NiP, 7 kört hozott ugye a Hellraiser, 8-at pedig a NiP. De nagyon-nagyon félek attól, holnapi BO3-t ugye a NiP szemszögében nézve. Ha Hellraiser-t,